Sziasztok! Sziszi vagyok, a legjobb magyar tanár az interneten. Aki nem hiszi, járjon utána. A mai is egy nagyon könnyű lecke lesz, de a könnyű nem azt jelenti, hogy nem fogtok sokat tanulni, hanem azt, hogy egy olyan jó módszert fogunk használni, ami könnyűvé teszi a tanulást. Kérdéseket fogtok hallani, amire válaszolnotok kell. A válaszaitok során ismételni fogjátok a magyar mondatok struktúráját. Át is adnám a szót kollégámnak, Ödön magyar tanárának, Borinak. Sziasztok! Üljetek le, kezdődik a magyar óra. Elolvasok egy rövid bemutatkozást, az eleje már ismerős lesz. Ha nem ismerős, az baj. Az azt jelenti, hogy nem tanultad meg a leckét. Akkor meg kell ismételned az előző leckét. Nagyon figyeljetek! Én szigorú magyar tanár vagyok. Kikérdezem a leckét. Az első szövegben egyes szám első személyben fogok beszélni. 2 új, nagyon hasznos igét fogunk tanulni. Ödön vagyok, magyar származású vagyok, de Angliában élek. 32 éves vagyok, csak kicsit beszélek magyarul. Beszélek németül, olaszul, spanyolul, törökül és görögül is. Nem dolgozom, mert nem szeretek dolgozni. Szabadidőmben szeretek nyelveket tanulni, filmet nézni, írni, telefonálni és sakkozni. Most pedig kikérdezem a leckét. Kérdezni fogok, neked pedig válaszolnod kell. Használd az egyes szám első személyt a válaszaidban, mert most ezt tanuljuk. Érted? Ki vagyok? Ödön vagyok. Milyen származású vagyok? Magyar származású vagyok. Hol élek? Angliában. Angliában élek. Hány éves vagyok? 32 éves vagyok. Jól beszélek magyarul? Nem. Csak kicsit beszélek magyarul. Milyen idegen nyelven beszélek? Beszélek németül, olaszul, spanyolul, törökül és görögül is. Dolgozom? Nem dolgozom. Miért nem dolgozom? Mert nem szeretek dolgozni. Mit szeretek
csinálni a szabadidőmben? Szabadidőmben szeretek nyelveket tanulni, filmet nézni, írni, telefonálni és sakkozni. Biztos észrevetted, hogy a dolgozom végén egy M van a K helyett. Ugye dolgozom. Miért van ez? Mert a dolgozom az egy úgynevezett ikes ige. Vagyis egy másik kategóriába való ige. Az ikes ige azt jelenti, hogy a harmadik személyben, vagyis őben, ik van a végén. Majd találkozunk még vele ebben a leckében. Te Ödön barátja vagy. Külföldi vagy. 45 éves vagy. Csak kicsit beszélsz magyarul. Most Budapesten élsz. Az anyanyelved az angol. Zöldséges vagy, és sokat dolgozol. Szabadidődben szeretsz internetezni és tévét nézni. Ki vagy te? Te Ödön barátja vagy. Te magyar vagy? Nem. Külföldi vagy. Hány éves vagy? 45 éves vagy. Jól beszélsz magyarul? Nem. Kicsit beszélsz magyarul. Hol élsz? Budapesten. Most Budapesten élsz. Mi az anyanyelved? Az anyanyelved az angol. Zöldséges vagy tanár vagy? Zöldséges. Zöldséges vagy. Sokat vagy keveset dolgozol? Sokat dolgozol. Mit szeretsz csinálni a szabadidődben? A szabadidődben szeretsz internetezni és tévét nézni. Itt mit vettél észre? Milyen végződést kapott a dolgozni ige? Ol van a végén, igaz? Tehát második személyben dolgozol lesz. Nézzük
harmadik személyben hogy alakul a sorsa? Ödön édesanyja, Gazdag Mária. Magyar származású, de Angliában él. 64 éves. Az anyanyelve a magyar. Beszél angolul is. Pszichológus. Nem dolgozik sokat, mert nyugdíjas. Szabadidejében szeret táncolni. Ki Ödön édesanyja? Ödön édesanyja Gazdag Mária. Milyen származású? Magyar származású. Hol él? Angliában él. Hány éves? 64 éves. Mi az anyanyelve? Az anyanyelve a magyar. Milyen idegen nyelven beszél? Angolul. Beszél angolul. Pszichológus vagy zöldséges? Pszichológus. Sokat vagy keveset dolgozik? Nem dolgozik sokat. Miért nem dolgozik sokat? Mert nyugdíjas. Mit szeret csinálni a szabadidejében? Szabadidejében szeret táncolni. Látod? Mondtam, hogy dolgozik lesz belőle. Vagyis egy ik végződést kap első szám harmadik személyben. Legközelebb higgyél nekem, amikor beszélek. Akkor most csináljunk egy összefoglaló táblázatot. Pontosabban, te fogod csinálni. Az lesz a házi feladatod, hogy töltsd ki a táblázatot. Ha nem csinálod meg, a következő órán sarokba állítalak. Írd meg a megoldásokat a hozzászólásukban. Töltsd le a lecke PDF-jét, ahol megtalálod a teljes szövegeket, a kérdéseket és a táblázatokat. A linket a videó alatt találod. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, lesz még több videó is, iratkozz fel a csatornámra, hogy el ne szalaszd őket.